Szólt a zene, szíves látás mindenki települt sátornál, a város intézményei, szervezetei jóvoltából. Forralt bor, puncs és tea illata, Betlehem élő állatokkal, minden együtt volt a hangulatos, közös ünnepléshez. A karácsonyi műsor kezdetén Vég László, a település polgármestere, majd Fenyvesi Zoltán, a Veszprém megyei közgyűlés alelnöke osztotta meg a jelenlévőkkel ünnepi gondolatait. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki immár harmad ízben, persze lehet, aki lehetnek olyanok is köztünk, akik először vannak itt, de az biztos, hogy immár harmad ízben gyülekezünk itt, ezen a téren, így karácsony előtt, az adventi várakozásban. Volt egy ilyen jó ötlete akkor néhány embernek a város vezetéséből, és megvalósítottuk ezt az újabb közösségi rendezvényt. Ahogy előttem már elhangzott, igen, valóban azért fontosak az ilyen események, és így adventben, a várakozás időszakában, pedig ez még hatványozottabban így van, hogy a közösséget építsük. Ahogy annak idején Dobó István elmondta Eger Ostrománál, igaz, ez egy teljesen más helyzet volt, de hogy a közösség ereje, én most megpróbálom így alkalmazni az ő mondatait, a közösség ereje az valóban nem a falakban, nem az épületekben, és nem is a vagyonban, a pénzben, a bankszámlán található pénzben van. Sümeg az sajnos még mindig egy viszonylag rossz anyagi körülményekkel bíró kisváros. Nagyon sokat dolgozunk azért, hogy ez változzon, és egyébként azért, ha lassan is, de változik is, de a mi erőnk az a közösség erejében kell, hogy legyen, és ebben úgy érzem, hogy erősek is vagyunk. Ezt mutatják a rendezvényeink, ezt mutatta mondjuk tavasszal a Gesztenyevirág Fesztivál, a Jakab nap nyáron, amikor mindig tömeg gyűlik össze, és bizony a tömegnek a nagy része, jelentős része sümegi. Nagyon nagy öröm ez nekem, hogy újra több százan vagyunk itt a Hédvezértéren, és várjuk a kisgyerekek adventi műsorát, és utána remélem, hogy még órákig, estig el leszünk így egymással sümegiek, és tényleg forralt bort kortyolgatva, vagy a puncsot, megkóstolva a süteményeket, amit sütöttek nekünk gondos háziasszonyaink. El tudunk beszélgetni mindennapi gondjainkról és örömeinkről is. És jótékonyság, igen, ennek a rendezvénynek, a közösségépítés mellett ez is az egyik célja. Örömmel jelenthetem be, hogy a ma sor kerül 100 000 forint átadására egy rászoruló családnak, és természetesen a mai bevételek is hasonló jótékony célra lesznek majd fordítva, illetve régi nagyjaink, értem ez alatt azokat az embereket, akik ugye nagyjá tették mondjuk a 18-19. Században Sümeget, tehát régi nagyjaink emlékének a megbecsülésére is kívánunk fordítani ezekből a bevételekből. Mindenkit biztatok, hogy adakozzon és érezze jól magát. Köszönöm a figyelmet, és átadom a szót egy köszöntés erejéig alelnök úrnak. Köszönöm szépen, tisztelt polgármester úr! Tisztelt polgármester úr, alpolgármester úr, képviselő hölgyek és urak, kedves sümegiek! Márai Sándor szerint az ünnep az nem csak egy piros betűs nap a naptárban, az ünnepre lélekben és testben egyaránt fel kell készülnünk. Nem véletlen, hogy a kereszténység és a család legszentebb ünnepére 4 héten át készülünk, és szép hagyomány immáron Sümegen, hogy közösen készül a város erre a szép ünnepre. Néhány nappal ezelőtt a megyegyűlésen ünnepülésünk volt, és Magyar Polány polgármestere, Gröber József úr segítségével elhozta a megyegyűlésre a betlehemi fogantatás templomból a tüzet, a lángot.
Ezt a lángot sokan elvihetik és elvihették a megye gyűlésről és a megye házáról. Az otthonokba elvihették, a templomokba elvihették, a városokba, településekre. Én magammal hoztam nem a valójában ezt a lángot, hanem a szívemben magammal hoztam önöknek, és ezt szeretném önöknek átadni, és kívánom önöknek, hogy ezt karácsony szent ünnepén, amikor meggyújtják majd a negyedik, az majd holnap, a negyedik gyertyát, aztán majd amikor összejönnek a családdal, akkor ez a fény, ez ragyogja be az önök ünnepét is. Ezekkel a gondolatokkal kívánok önöknek, önökön keresztül Sümeg valamennyi polgárának áldott, békés, szent karácsonyt és egy sikerekben gazdag, boldog új esztendőt. Nagy sikert aratott a Gyermekek Betlehemi műsora. Felidézték dalokkal, versekkel, színpadi játékkal a betlehemi kis Jézus születésének történetét. Lobog már két kis gyertyalány, ha zörget Jézus, jól figyeljen, betér a szívünk ajtaján, újjong a szívünk arra gyúl, nincs már messze az Úr. A szeretet fehér szárnyán száll, siess a földre, betünkben kis játszólocskát készítettünk néked, puha meleg takaróba göngyölgetünk téged. Szűz Mária, édesanyja, veled egyesülve, imádjuk a kis Jézuskát, ó, légy segélyünkre, hogy szent fiad mi hozzánk is ez napon eljöjjön. Karácsonyi szent kegyelmet belénk erőt öntsön. Szentlek Mária, kegyelemmel teljes, veled van az Úr, ő előtte neved oly kedves. A pillanattól már, mikor megfogantattál, áldotta vagy te minden asszonynál. Ó, ismeretlen mond, köszöntésed mit jelent? Szavad olyan különös, mondd el, mit jelent. Ne félj, Mária, kegyelemmel teljes, gyermeket fogansz, fiad neve Jézus lesz. Hát én nagyon örültem ennek a szerepnek, hogy megkaptam. Már elég régóta vártam rá, ugye, mert mindig egy nyolcadikos alakítja. És szerintem ez egy nagyon szép szerep, mivel hát úgymond ez egy főszerep. Ó, égi küldött, mond, hogyan lehet ez? Hogyan válhat valóra, hisz férfit nem ismerek? Ez egy nagyon szép és megható történet, főleg az olyan embereknek, akik vallásosak, de szerintem más embereket is nagyon megérint. Augustus, a rómaiak hatalmas uralkodója, tudtunk látta, hogy összeírást rendel el. Persze tudni akarja, hogy mennyi adót vethet ki ránk. Mi Dávid házából és nemzetségéből származunk, Betlehem a mi ősi városunk. Oda kell mennünk és összeírásra jelentkeznünk. Nincs helye a Jézusnak, ó, te József, mit gondoltál, hogy istállót választottál ebben a nagy hidegben Jézus születésére? Nekem karácsony az egyik kedvenc ünnepem, mivel akkor a család együtt van otthon, együtt ülünk a karácsonyfa körül, és hát szeretjük egymást. Hát így, hogy végre Józsefet játszottam, örültem nagyon, ugye először pásztor voltam, aztán király, és így lettem végül József, mert nyolcadikos vagyok, és hát nagyon örültem, hogy végre én játszottam ezt a szerepet. Lejött hozzátok pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sír.
Lássátok, lássátok! Mennyei fénnyel hangkél az égben, angyali szózánk senki se féljen. Megszületett az Úr Krisztus, dicsérjétek, örüljön az örülőkkel minden lélek. Mi ez a csodás hang, mi ez az égi fény, táncszellem kísért itt éjnek éjjelén. Szívem együtt zeng, egy csodaszép hanggal, mintha szólana egy valóságos angyal. A mai előadásra már az advent kezdete előtt november elején elkezdtünk készülni, és ez bizony minden szombatot és vasárnapot igénybe vett, egy jó másfél órás próba volt ezeken a napokon. De elárulom azt, hogy még mind a mai napig nem sikerült olyan próbát tartani, ahol az összes gyerek jelen lett volna, hiszen a mi gyerekeink különféle sport és zenei és egyéb más rendezvényeken is szerepelnek, úgyhogy a mai rövidített betlehemes játékból is bizony hiányoztak a sportolók, akiknek most éppen edzésük volt. És hát hála Istennek tényleg nem nehéz a gyerekeket ide összevonni és toborozni, hiszen sokan már szeptember elején megkérdezik, hogy mikor kezdjük el a pásztorjátékot, és hát szívesen önként jönnek ide, meg szerintem a templomi próbáknak is van egy olyan milliója, ahol örömmel vannak együtt. Ki nagyon örülök neki, épp a doktor úrnak mondom, hogy legalább jó sümegi levegőt szívünk, jó sümegi hangulat, nagyon tetszik. Tavaly is itt voltunk későig, nem tudom, majd vesz arra élő bárány. Nagyon jó, hogy van ez a hely. Egyet értünk, doktor úr. Itt vagyunk családostól, mi unokástól, menyestől, fiastól. Nagyon jó, minden évben, most már második évvel van, nem tudom. Mi is szerint leszünk aktív nagyik klubjával, de hát nagyon szép, és nagyon vártuk már ezt az eljövetelt. Roskadásig teltek az asztalok a sok-sok finomsággal, melyeket a civil szervezetek biztosítottak. A gimnazisták sátránál is nagy volt a forgalom. Süteményt árulunk, valamint gyártyákat, hogy egy kis pénzt szerezzünk az iskolának, egy kis adománygyűjtés. És tudjátok, hogy mire fog fordítódni majd ez az összeg? Hát ezt sajnos nem tudjuk, de majd kiderül. És ti hogy készültek a karácsonyra otthon? Hát sütögetünk, főzünk már. A forró italokhoz pedig egy kis apróért ez a feliratos bögre járt a karácsonyi forgatagban. Volt is nagy keletje, hiszen igazi kopogós karácsonyi hideg volt ezen a délutánon. Szívesen fogalmazták meg véleményüket, akiket megkérdeztünk a jövő évi tervekkel, kívánságukkal kapcsolatban. Hát azt fogalmaznám meg, hogy sümegen minél előbb elkészüljön a strand, az uszodamerence, és hogy hát a sümegi közönség minél előbb igénybe tudja venni. És boldogok legyenek a karácsony ünnepekben mindenki. Mit kíván sümegnek a következő esztendőre? Hát az, hogy egy kicsit tényleg bejöjjön az, amiért dolgoznak a vezetői, és jobb legyen az embereknek. Legyen ilyen hangulat legyen sümegen a jövőben is. Reméljük, hogy sikerül. Én Sümeg város összes lakójának nagyon boldog, kellemes karácsonyi ünnepeket, valamint egy sikeres, gazdag és fejlődő új esztendőt kívánok a 2017-es évre, valamint erőt és egészséget, mert ez az a legfontosabb. Melyek azok a területek, amelyek a jövő évben valószínűleg fókuszba kerülnek itt Sümegen? Hát én úgy gondolom, hogy első helyen a fókuszban az a munkahelyteremtés áll, tehát még mindig az egy hosszú évek óta tartó gond a városban. Én úgy látom ezt a vezetést, hogy ezt próbálják orvosolni, és fejlődünk a munkahely terén. Gondolok itt a habüveggyár fejlődésére, tehát egy indulásra, valamint ugye a tanúszoda is fog működni majd, ami úgy szintén munkahelyeket teremt, és hát ők folyamatosan dolgoznak, úgyhogy én szerintem a város fejlődik. Nagyon szép kezdeményezés, és valóban az embereket kicsit hangolja az ünnepekre, meg a közösségben az emberek erősödnek a jóban is, és az ünnepre a gondolásban. Ilyenkor már mindenki azért egy kicsit a jövő esztendőre is gondol. Milyen kívánságot fogalmazna meg a városnak, Sümegnek?
Hát a városnak is azt kívánom, hogy kicsit az emberek jobban tudjanak élni, legyenek munkahelyek, és ezzel a közérzet is jobb lesz, mert a közösségépítés együtt jár. És valóban, hogy miért is, hogy a közösség, az egymásra való figyelés, az összefogás, az mindig erőt jelent mindenkinek. A városnak mindenképpen az, hogy tartson össze a közösség, sok ilyen rendezvényen részt tudjanak venni az emberek, és egy picit fejlődjünk, gyarapodjunk, és legalább ilyen évet szurárjunk, mint amilyen az idei volt. Azt kívánom elsősorban, hogy mint ez a mai nap, ez a mai délután, az ilyen lélekemelő ünnepségek, amik ennek a testületnek köszönhető, és elsősorban az alpolgármester úrnak, Kovács Lászlónak, akinek az ötlete volt, hogy ezek az advent közepén és advent vége felé legyenek a városban ilyen ünnepségek, amik elsősorban közösségteremtő ünnepségek. Ezek a jövőben is hasonlóképpen megvalósuljanak, és a városnak az a fejlődése, az az ütem, ami elindult, elkezdődött az új testületnek a szervezése óta, ez töretlen legyen. És a barátság, a szeretet, az egymás tisztelete, az embereknek az egymás iránti érzékenysége, az továbbra is megmaradjon ebben a városban. Mit kíván az új évre Sümegnek, Sümeg városának, hogyha most lehetne valami jó kis kívánságot? Csak sztereotípiát tudok mondani. Minden jót. Tudok pénzt, kitartást. Végül is, ami minden, ami illet. Jó város, ez megérdemli. Sikereket. Hát én azt kívánom, hogy amit elterveztünk, és eltervezett a város, meg a város megválasztott új tisztségviselői, hogy azokból az ambiciózus tervekből valósuljanak meg, ha nem is minden, valósuljon meg belőlük pár. Ugye ez konkrétan ugye vannak ezek a területfejlesztési operatív programok, top programok, hogy ez az egyesben 10-valamennyi pályázat van beadva, sok témában, meg a másik is ugye most lett konkretizálva, hogy mi lehetne a másik. Hát azt kívánom, hogy ezekből a pályázatokból, ezekből valósuljon meg pár darab, nem is mind, de jó pár, mert ez ennek a városnak régi vágya, és hát nekem meg hát ez a vágyam akkor a következő esztendőre. Összefogást, nyugalmat és békességet. Vagy még tovább mondjam? Hát az, ami nagyon fontos lenne a Sümeg városának, a folyamatosabb fejlődés, segítése az Európai Uniós pénzekből. Az összefogás az azért fontos, hogy mindenki a lehetőségeinek mértán tudjon segíteni a városnak, és hát a békesség az meg általában a karácsony előtt, meg hát ehhez meg hozzátartozik a szeretet. Nagyon fontos számomra is, meg azt hiszem mindenhol Magyarországon élő és Európában élő embereknek is. Mi a vélemény ezzel a közösségi karácsonyozással kapcsolatban? Ez egy nagyon jól kitalált, megszervezett, helyileg is, és az, amiről az előbb is beszéltem, hogy ez is egy összekovácsolja, összetart, még szorosabbá teszi Sümeg város és a környékben élő embereknek a barátkozását, a barátságát, és az évnek a gondjainak, örömeinek a megbeszélése egy pohár forralt bor mellett. Tulajdonképpen ezt az összetartást kívánom, amit most ma megnyilvánul ezen az adventi forgatagon, mert azt hiszem, hogy a legkisebbtől a legnagyobbig el tudunk érni mindent, csak akarat kell hozzá, jó szándék, és az a szeretet, ami most úgy itt körülvesz bennünket a téren. Tehát nem pénz kérdése, úgy gondolom, hogy a terveink megvalósuljanak, hanem a jó szándéké, az összefogásé. Ez egy újabb alkalom arra, hogy együtt legyenek a sümegiek. Én úgy látom, hogy ez a legnagyobb értelme. És hát természetesen, ugye ilyenkor karácsony előtt amúgy is egy nagyon speciális hangulatban van a legtöbb ember. Várjuk a karácsonyt, mindenki igyekszik most már kicsit szabadulni a munkájától, a mindennapi gondoktól, és együtt lenni többet a családjával. És hát bevallom, nekem személy szerint is ez az egyik legjobb alkalom arra, hogy magam mögött hagyjam ezt az elmúlt nagyon kemény évet, meg nagyon kemény egyébként heteket itt decemberben. Nagyon sok olyan esemény történt, amit hirtelen meg kellett, és még meg is kell oldani az előttünk álló nagyjából két hétben. De ez a mai délután a szénag az ünneplésről szól, és arról a jó érzésről, hogy együtt lehetünk itt néhány százan
sümegiek, meg hát egyébként a falvakból is azért jöttek be, hiszen nagyon sok ismerősöm itt van a környező falvakból, a járás településeiről is, és ez is egy öröm egyébként, hogy úgy érzem, hogy Sümeg egyre inkább kezdi betölteni a térségi központ szerepét. Hát Sümegre szívesen jönnek be, a sümegiek is szívesen jönnek le ide a belvárosba, és tényleg egy olyan szeretetteli hangulat van, félre tudjuk tenni az esetleges korábbi nézeteltéréseket, véleménykülönbségeket. Ez a délután arról szól, hogy érezzük jól magunkat, és ez az összefogás, ez kell is. Ahogy elmondtam itt ebben a kis köszöntőben néhány órával ezelőtt, Sümegnek még nagyon sokat kell erősödnie, nagyon sok szempontból. Nyilván építjük az ipart, igyekszünk az oktatást erősíteni, és így egyáltalán igyekszünk, hogy Sümeg város bevételei növekedjenek, hogy egy gazdagabb város legyünk, de amit már most megtehetünk, a rendelkezésünkre álló javakkal, és ezek pedig tényleg a jó indulat és a szeretet, és persze nem utolsó sorban a tudás, az az, hogy ilyen rendezvényeket szervezünk, és növeljük a közösség erejét. Én tényleg úgy érzem, hogy ebben van az igazi erő, és ez biztosítja számunkra azt, hogy a jövőnk az mindenképpen szép és fényes lesz. Ha ma kimondott kívánságok teljesülnének, akkor mit kívánna a következő évre? Azt kívánom a következő évre, hogy augusztusban álljon a tanúszoda, és az összes topos pályázatunk az induljon el a tavasz folyamán, tehát a tavasz folyamán nyerjük meg mindet, induljanak el a munkálatok, és hát nem utolsó sorban azt kívánom, hogy végre legyen egy olyan hangulat ebben a városban, egy olyan igazi békés hangulat, hogy nem lesznek olyan kisebb csoportok sem, akik mindig csak a kritikát fogalmazzák meg, szerintem nagyon sokszor teljesen alaptalanul. Itt a városban végre legyen egy olyan közösség, hogy mint a gőzmozdony mehessünk így előre, ez a körülbelül 6500 ember. Szerintem elég gazdag volt ez az évünk is. A képviselő testület mindent megtett az ügy érdekében, hogy izgalmas programok legyenek, a közösség az jól érezze magát, remélem minimum ezt a szintet tartani tudjuk, és hogy ennél csak többet kérek. De hogyha ez marad, akkor is már boldog leszek, hogyha azt tudjuk hozni, amit ebben az évben, de szerintem a jövő év lehetek olyan dolgot, amivel előrébb tudunk lépni, és jobb és nyilvosabb programok fognak lenni Sümegen, mint ebben az évben voltak. Könyvet, mert azt szeretek olvasni, és azt kívánom, hogy kapjak egy könyvet, mert nagyon szeretem a könyveket. És mit szólsz ehhez a forgatakhoz, ami itt van a téren? Hát ugye nemrég jöttünk, de azért tetszik. Bortbúzat békességet, kicsit kevesebb rászruló embert, és hát mindenkinek kellemes ünnepeket kívánunk. Hogy amit elterveztünk és ígértünk a lakosságnak, az ugyanúgy megvalósuljon, mint ez a mai nap, hogy ilyen áldott jó hangulatban tudjuk várni a karácsonyt. És ugyanilyen boldog legyen a következő évünk is. Ugyanolyan örömet és boldogságot, ugyanazt a sikert és fejlődést, amit ebben az évben már elértünk, és a következő évre is ezt kívánom, hogy ilyen aktívan és egymást szeretve, tisztelve éljük meg a következő évet is. Én azt gondolom, hogy a képek magáért beszélnek. Én nagyon szépen köszönöm a civileknek, nagyon szépen köszönöm a mindenkinek, aki ezt a rendezvényt szervezte és eljött és dolgozott érte, hogy ilyen színvonal legyen. Én azt gondolom, hogy köszönöm a Sümeg lakosságának, hogy kijön erre az adventre és jól érzi magát. Mindenkinek köszönök mindent. Én úgy gondolom, hogy az adventi forgatag elérte újból eredményét most már harmadszor, hogy az emberek beszélgetnek, az emberek jól érzik magukat, és csodálják a Sümegnek a varázsát. Mert csak néhány nap ebben az esztendőben mit kíván a következő évre Sümeg városának? A TV riportban is említettem, hogy jövőre, ha sikerül, akkor szétbombázunk Sümeget, tehát mindenkinek elnézést kérünk tőle, de remélem, hogy egy teljesen új város fog épülni, és kívánok minden magánembernek, minden vállalkozónak,
minden intézménynek nagyon boldog és békés karácsonyt, és boldog új évet, és nagyon sok sikert az új esztendőbe, és ezt kívánom a Sümegi Televíziónak is, és az egész stábjának. És köszönöm szépen, hogy egész évben a rendezvényeinken részt vettek, és a rendezvényeinket népszerűsítették. És még érdeklődtünk a jövő évi nagy vágyakról, lezajlott a mézes kalács árverés és rekordszavazatokkal az eredményhirdetés. Megnézhették az érdeklődők a televíziónk által összeállított visszatekintést, és kedvükre beszélgethettek, tervezgethettek. Akik pedig egy kis elmélyülésre vártak, betérhettek a plébánia templomba, ahol a város fúvózenekar adott karácsonyi koncertet. Jó volt itt lenni, jó volt ezt a hangulatot megélni. Mi is köszönjük a város vezetésének a bizalmat, az itt élőknek a sok-sok segítséget, és azt, hogy már mi is ide tartozónak érezhetjük magunkat. Áldott, békés ünnepeket kívánunk minden kedves nézőnknek!